Sziasztok! Köszöntelek benneteket itt a Mi Kis Konyhánk YouTube csatornáján. Ugye nem soká itt van a karácsony, december van, ezért egy olyan ételt készítünk ma el, ami karácsonykor vagy szentestén az asztalokon szoktak lenni általában, és ez nem más, mint a halászlé. Ugye a másik nagy kedvencenes ilyenkor még a húsleves, annak az elkészítését is láthattátok már itt a csatornánkon. Ugye csináltunk pulykanyaból, csináltunk már marhából húslevest, ezért most karácsony előtt úgy gondoltam, hogy elkészítünk egy nagyon finom halászlevet. Mi most csak ponttyal fogunk dolgozni, mivel egyik nagyon jó ismerősömtől kaptam 2 pontyot, és még teszünk bele olyat, amit nem sokan szoktak beletenni, mivel gyerekek is fognak enni a halászléből, és ugye ők nem szeretik a szálkás halakat, ezért inkább egy kis filét is fogunk a végén belefőzni. Na, ugye minél több a hal, annál jobb, azt mondják, viszont én úgy vagyok vele, hogy egyféle halból is lehet egy nagyon finom, egy nagyon ízletes halászlevet csinálni. Megmutatjuk, hogy mit szoktunk hozzá felhasználni, nem kell nagyon sok dolog hozzá, és akkor utána mondom az elkészítési módot. Miután megismertük a hozzávalókat, el is kezdhetjük főzni ezt a levest. Az én verzióm az úgy fog kinézni, hogy csinálunk egy halászlé alaplevet. Ugye itt külön tányérom van, amivel az alaplevet meg fogjuk csinálni, illetve félretettem egy pár pontypatkót, hogy majd a végén belefőzzük. Ugye a halászlének a két legjobban ismert változata, a bajai halászlé, amit ugye nem szoktak átpasszírozni, és a végén gyufatésztát adnak hozzá, illetve van a szegedi, amit át szoktak passzírozni. De most van, aki például turmixolni szokta, vagy botmixerezni, miután megcsinál az alaplevet. Én át fogom egy szűrő segítségével passzírozni egy másik lábasba, és akkor majd abba fogom beletenni a pontypatkókat. Illetve még ugye itt van a filé, amit a kisgyerekek is szeretnek. Na, első lépésben az annyi a dolgunk, hogy ugye ezt a halmennyiséget, ezt én már lesóztam, így egy kicsit ki is engedtem már a levét, ezt oda tesszük főni. Általában ahány kiló hal, annyi liter vízbe szokták, de hát ez is változhat tájegységenként is, tehát ugyanúgy lehet ízesíteni utána. Sőt, van, aki ugye szokott használni halászlékockát, vagy akár halászlé sűrítményt is, az ugye pitpak, megvan egy halászlé, felönteni vízzel, összeforralni, és akkor beletenni a halat. De azért mi most csinálunk egy igazi halászlevet, tehát ezt oda tesszük körülbelül 4-5 liter vízbe, és akkor alágyújtunk. Itt nem kell gyöngyözni a víznek, mint például egy húslevesnél vagy egy kocsonyánál. Itt mehet nyugodtan, például villanytűz helyett használunk, 9-es erősségen vagy 9-es erősségből egy 6-os 7-es fokozaton nyugodtan zuboghat, és még elkezd zubogni, addig felvágjuk hozzá a hagymát, paprikát, paradicsomot, illetve a zöld paprikát, amiben nem teszek bele olyan sokat, mivel ahogy említettem, gyerek is fog belőle lenni. Na, akkor mutatjuk eddig, és utána jövünk vissza. Na, ahogy láthattátok, akkor oda tettük a halat, a besózott halat, illetve felvágtuk a paprikát, paradicsomot, hagymát, csípős paprikát. Ugye most nem vágtuk fel apróra, mivel meg fog púlni, és utána át fogjuk passzírozni egy szűrő segítségével. Ugye van, aki botmixert használ, van, aki turmixot. Én azt azért nem szerettem, mert a szálkákból a kis darabok még mindig benne maradhatnak, ezért inkább egy szűrő segítségével átpasszírozom. Na, kiengedi a hal és a zsírtartalmát, és elkezd zubogni, elkezd forni. Ugye ez a vízmennyiség azért veszíteni fog magában, mert el fogja főni a levét, és majd csak akkor kezdünk el fűszerezni. A sóval óvatosan bánunk, ugye, mert be volt már sózva a hal,
illetve a piros paprikának se adjuk hozzá az egész részét, hanem körülbelül a felét most adjuk hozzá. Én körülbelül 3-4 evőkanál piros paprikát használok, és ugye ez is paprikától is függ, illetve a leves mennyiségétől is. Tehát a felét most adom hozzá, a másik felét majd miután át lesz passzírozva a leves. Na, akkor elkezd forni, és akkor mutatjuk a fűszerezését, és utána jövünk is vissza. De addig még csinálhatjuk azt is, hogy ugye itt van a pontypatkó, itt van a halfilé, ezeket összevágni, és akkor besózni, borsozni, esetleg piros paprikázni is, de az majd passzírozás után mehet a levesbe, csak akkor vegye át a fűszerek ízét. Akkor láthatjátok, hogy befűszereztük a halászlé alapunkat, illetve befűszereztük a filét, illetve a pontypatkókat is, és ezután jön a munka legkellemetlenebb része, mikor egy szűrő segítségével átpasszírozzuk a halászlé alapot. Ugye a halhús, ami át fog menni a szűrőn, eléggé be fogja sűrűsíteni a levest, de majd meg fogjátok látni úgy is. Na, akkor passzírozzuk, és akkor jövünk vissza utána. Na, akkor a munkának a legnehezebb része megvolt, átpasszíroztuk. Ugye a zöldségek annyira megúltak, a hagyma, paprika, paradicsom, hogy szinte átpréselődött a szűrőn, illetve a halhúsnak is a nagy része átment. Ezután már csak annyit csinálunk, hogy oda tesszük a tűzhelyre, melegen tartjuk, egy kicsit ottyantunk rajta, és utána beletesszük ezt a halmennyiséget. Ezeknek már csak egy ilyen 8-10 perc és kész vannak. És akkor kész is vagyunk végül is a halászlevünkkel, utána lehet tálalni. És mivel mindjárt itt a karácsony, előre is kellemes ünnepeket szeretnék kívánni mindenkinek. Köszönjük, hogy most is minket néztek, és köszönjük a bizalmat az eddigi feliratkozónknak, amikor még nem tettek, kattintson, és így értesítést kap, ha valami finomságot megint készítünk. És akkor külön köszönet Jani bácsinak a halért, illetve Tibinek, hogy szétszedte, és akkor nekem már csak meg kellett főzni. Kedves egészségetekre! Na, akkor láthattátok, hogy hozzáadtuk a fűszerpaprikának a másik részét is, a másik felét is, ugye az első felét hozzáadtuk a halászlevünknek az alaplevéhez, ugye átpasszíroztuk, és akkor hozzáadtuk a másik felét is, illetve beletettük a filét és a pontypatkókat. Ezután nem kavarjuk, nehogy tőjön a hal, egy 8-10 perc, és akkor kész is vagyunk, megfő benne, és akkor lehet tálalni. Ezt még körülbelül 4 évvel ezelőtt kaptam karácsonyra a feleségemtől, egy cserépedénnyel együtt, és igaz, 2 ilyen tálkát rendelt, csak az egyik szállítás közben eltölt sajnos. Ebbe fogunk most tálalni, és ezt Magyarország egyik leghíresebb kerámia művésze csinálta. Köszönjük szépen Ambrus Attila, vagyis a Viszkisnek. Na, akkor mindjárt kész lesz a levesünk, és akkor tálalhatunk is. Elkészült ez a finom halászlé, mindenkinek jó étvágyat kívánunk hozzá. Ugye láthatjátok, így is el lehet készíteni.
1000-féle elkészítési módja van, ugye tájegységenként, sőt tájegységeken belül házanként változik ez, erre mondják azt, hogy ahány ház annyi szokás. Én így szoktam készíteni, ha nem próbáltátok még így ki is tetszik, akkor próbáljátok ki. Viszont kommentben, ha gondoljátok, írjátok meg, hogy ti hogy szoktátok elkészíteni. Például van, aki krumplival szokott sűrűsíteni. Tehát azért mondom, 1000-féle elkészítési módja van. Ha tetszett a videó, akkor egy feliratkozást megköszönünk, illetve egy megosztás és egy lájkot, illetve kövessetek be minket Facebookon és Instagramon is. Ugye TikTokon is elérhetőek vagyunk, oda is tesszük fel folyamatosan a videókat, ahogy időnk engedi, és ott is keressetek fel, ha gondoljátok. Találkozunk legközelebb, akkor is hozunk nektek a finomságot, de addig is minden jót, és vigyázzatok majd magatokra. És így december révén már előre is boldog karácsony, kellemes ünnepeket kívánunk mindenkinek. Sziasztok!